Sziasztok, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Január második része, és ez a Miket ettem sorozatom. Ma nálam egy pénteki nap van, az előző részt csütörtökön zártam le, ergo a gyerekek iskolába vannak. Mutatom a reggelimet, ami nem volt más, mint egy Lidl-ös, tepertős pogácsa, betyárt pogácsa igazából, amihez raktam ezt az újfajta medvehagymás felvágottat, meg szerintem egy kis sajtot, meg paradicsomot raktam még mellé, meg az elmaradhatatlan natur joghurtot. Ezzel indult a nap, és igazából nem nagyon vagyok még éhes, de kész a mai ebéd, ami az utolsókat rúgja. Találtam még a fagyasztóba rántott karfiolt, ezeket a bundázott paníros dolgokat, mirelit dolgokat, akkor volt még camembert sajt, illetve volt még krokett, abból még mindig van, ezt pedig megsütöttem az airfryerben. Szóval ez lesz a mai ebédem, mivel hogy az ebédnek az volt a lényege, hogy legyen benne édes chili szósz, mert napok óta rá vagyok függve, és ehhez meg tökéletesen passzol, és tudom, hogy az előző részben is ettem ilyenfajta kaját, de most már nem fogjátok látni, mert elfogyott, úgyhogy ennyi a mai ebédem, ide be is rakom nektek, hogy néz ki már kitálalva. Estére pedig arra gondoltunk párommal, hogy a tegnap vásárolt tefálos optik grillt ki fogjuk próbálni. Vettem tegnap a Lidlben csirkecombfilét, és meg fogjuk grillezni, ezt a grillhúst pedig fel fogjuk vágni, és gyrosz lesz belőle igazából. Úgyhogy este arra készülök, ma megcsinálom, bepácolom a húst délután, meg előkészítek mindent, és valószínű valamelyik videóba, lehet, hogy külön lesz a tefálos videó, és abba belerakom, vagy ide egy kis szösszenetet. Úgyhogy ennyi a mai nap. Holnap pedig vendégségbe megyünk, ahogy mondtam is nektek az előző részben, ami azt jelenti, hogy szombaton nem kell főzni, és vasárnap se, mert valószínű küldenek kaját, úgyhogy megúszós hétvége lesz. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velem ebben a részben is. Közben megmutatom nektek, csirkecombfilét pácoltam be, sült krumpli fűszersóval és fahéjjal, úgyhogy ezt fogom megsütni, és utána pedig felvágom és gyroszként fogjuk fogyasztani. Akit érdekel a teljes elkészítési folyamat, az a tefálos videómban megtalálja a videó többi részét. A hús nagyon puha és omlós volt, kifejezetten hasonlított arra, mint hogyha elmentünk volna egy gyroszozóba, és előttünk vágják le a hús cafatokat a toronyról. Isteni finom volt, és teljesen más érzést adott. Reggelire Roberto kenyér, egy kis medvehagymás felvágott, édes chili szósz és sajt, én pedig elkészültem, és indulunk vendégségbe, előtte viszont a Paripa étterembe vesszük fel a 4 személyes tálat. A tál előtt paradicsomleves volt betűtésztával, pedig a 4 személyes tál látható, amin volt fokhagymás talja, ropogós kacsacomb, rántott gomba, hasábkrumpli, rizs, párolt káposzta és párolt zöldségek, rántott sejtéskaraj, rántott sajt és sajtalsonkával töltött jércemel. Ez pedig egy ilyen mini kis savanyúság volt a Lidlből, ami nagyon-nagyon finom volt. Én, ahogy láthatjátok, mindenből kóstoltam egy kicsit. Desszert pedig egy torta volt, a Kismandula cukrászdából, ez egy fekete erdő torta, egy ilyen csokis alapon, nagyon finom tejszínes krémmel és meggyel. Ebédről malattának a felét hazahoztuk, a másik anyósoméknál maradt, úgyhogy ezt tettünk vacsorára, ami még volt rajta, a gyerekek pedig sült csirkeszárnyat, mert azt küldött még anyósom egy dobozzal. Reggelim egy fél szelet vajaskenyér, medvehagymás felvágottal és lapka sajttal, uborkával és egy kis kólával. Ebédre nem kell főzni, küldtek a vendégségből, van még paradicsomleves betűtésztával, én azért főztem egy kis rizst, mert kevésnek találtam a köretet, illetve még itt van a tál, valamint a csirkeszárnyak.
Vasárnap délután én ettem egy kis chipset édes csiliszósszal, estére pedig tepsis pizzát készítek, nem úgy, ahogy szoktam, hanem most először a tésztát így simán meg fogom sütni ezzel a maradék paradicsommal, és amikor kész van, olívaolajjal lekenem, majd rá a paradicsom, amit összeturmixoltam, a sajt és vissza a sütőbe feltétekkel együtt. Hát igazából ott rontottam el, hogy paradicsom szósszal kellett volna megsütni, és utána külön rá a feltétet, mert így egy picit olyan ropogósabb lett, de ennek ellenére finom volt. Sziasztok itt a hétfői napon, a mai reggelim félszelet kenyér, egy tojásból, hát ilyen kis omletszerűség, édes chili szósszal, 2 medvehagymás felvágott, csípős pepperoni, paprika és kígyóbi. Ez a mai reggeli, jövök vissza majd az ebéddel. Na, ezt tegnap már elterveztem, hogy ma mindenképpen fogok 10 óraizni, ezért ugye reggel kevesebbet ettem, még tudtam volna enni, mert éhes maradtam, de úgy döntöttem, hogy inkább akkor 10 óraira eszek gyümölcsöt. Egy banán, egy pár szem áfonya, mert nem eszem meg a gyerekek elől, egy kis naturjoghurt zab és házi eperlekvár, ez a mai 10 óraim, jövök majd vissza az ebéddel. Reggel már hallhattátok a hangomat, elmondtam nektek, hogy mi volt a reggeli és mi volt a 10 órai, mert hogy ma 10 óra is volt, és hát ez egy újabb miket ettem rész, mert szerintem azóta még nem jelentkeztem be, így személyesen mióta elkezdődött ez a rész, ez a január második rész miket ettemének a folytatás, és mindig hétfőnként szoktam bejelentkezni, mert akkor látom előre a hetet, hogy mi, hogy merre. Nos, képzeljétek, még mindig maradt nekünk a vendégséges távol, úgy, hogy ez most egy 4 személyes táv volt, ott ebédre ettünk belőle, bár hozzáteszem, hogy a gyerekek egy hús nem ettek meg ketten belőle. Anyósom küldött külön sült csirke szárnyat, úgyhogy ők ott is abból eszegettek, aznap este itthon is abból ettek, és tegnap ebédre is, úgyhogy ezért van még mindig a távol. Van benne még azt hiszem egy kacsacomb, egy rántott hús, meg köretek, meg talán tarja is, de hogy ma ezt én már nem fogom tudni megenni, úgyhogy a macskák kapnak kacsacombot és tarját, tényleg nagyon kicsiről van szó, illetve, tehát ezt már fagyasztani se tudnám, ha akarnám se, viszont maradt majdnem egy egész rántott hús, úgyhogy ma a mögöttem látható tefálos sütőben fogok tortillát készíteni. Tortillalap, rántott hús, rakok bele ezt meg azt, összesütöm, és közben abba a videóba is forgatok nektek. Az egy ilyen komplett videó lesz, majd minden egyes kaját belerakok, ami abban készül. Hétvégén megcsináltuk benne a csirkét, úgyhogy majd egy külön videóba lesz. Nem tudom, mi ma a menzán a kaja, de mindenképpen meg fogom nézni, ha kirakják. Ha nem, akkor is valamit Marcinak készíteni fogok, mert ha biztosra megyek, múlt héten nagyon rossz volt, bár lehet, hogy akkor elvileg nem volt múlt héten se rossz, hanem aki válogat, annak rossz. Na, úgyhogy ma még nekem ilyen maradék, és most a környezetemben mindenki krumplis tésztát készít, úgyhogy hónap én is azt fogok csinálni. Ja, és még valami. A vendégséggel indult ez a rész, de hogy hétvégén is vendégségben megyünk, úgyhogy megint egy megúszós hétvége lesz, mert nem kell főzni. Én úgy döntöttem, hogy ellövök egy ilyen Lidl-ös paradicsomlevest, úgyhogy jó étvel jött nekem. Na hát ennyi igazából, fél rántott hús, bele a édes chili szósz, meg tortilla. Ennek az ebédnek az elkészítését szintén láthatjátok a tefálos videómban. Ki van pakolva? Hát igen, ebédhez szólt a bűnvadászok, estére pedig hotdog volt, salátával, kencékkel, sajttal és pirított hagymával. Sziasztok! Mai reggeli először is Roberto kenyér, extra szűz olívaolajjal, úgy írtam meg valami durumlisztből, úgyhogy azért ilyen szép sárga ez a kenyér. Aztán 2 tojás és egy pici tejből, tojás. Kolbásszal, csípős pepperoni, enyhén csípős, és egy kis tea, volt még reggelről felvágva egy kis narancs a gyerekeknek, és ami maradt, nem fér be az uzsidobozba, az bekerült a teába. Úgyhogy ennyi ez a villás reggeli, ebédre nagyon gyenge ebéd lesz, úgyhogy azért inkább most reggelire eszek többet. Hát első sok egyébként, de nem szoktam ennyit.
Na, visszatértem az ebéddel, amit itt láthattok, ez pedig nem más, mint krumplis tészta, mert hogy képzeljétek el, szerintem egy éve nem ettem, de lehet, hogy nem így van, de több hónapja. Anyukám még tegnap krumplis tésztát ettek, aztán feldobott a YouTube is egy krumplis tésztás videót, úgyhogy muszáj voltam azt készíteni. Tudom, hogy valaki fehéren készíti, valaki paprikásan, én mind a kettő verziót imádom. Az enyémben nincsen szalonna, persze az lett volna a legjobb, hogyha jut bele, szóval ez ilyen teljesen húsmentes. Én ahogy most készítettem, mindig másképp csinálom, most konkrétan úgy csináltam, hogy a krumplit megfőztem, és közben csináltam egy ilyen paprikás, hagymás pörkölt alapot. Tulajdonképpen hagymát lepirítottam olajon, só, bors és fűszerpaprika, erre ment rá a kifőtt krumpli, ott hagytam, összekevertem, majd a tésztát kifőztem a krumpli vizében, és ez is hozzám ment, és igazából csak összeforgattam. Ezt fogok most enni, egy kis savanyúsággal, úgyhogy szerintem tálalok és kóstolunk. Annyi az összenet, hogy amúgy annyira egyszerű kaja, de képzeljétek el, nem volt itthon hozzá az a tészta, amit szoktunk a krumplis tésztához, ez a fodros nagy kocka. Úgyhogy volt egy kis csomag penne tészta, úgyhogy azt főztem bele, és egy picit összetörtem. Na, el is készült, a fele még ott van a fazékban, szedtem hozzá ilyen pepperoni paprikát, ami cheap, az Aldiba lehet kapni ilyen vákuumtasakba, és párom imádja, én pedig megkóstolom akkor azt hozzá, úgyhogy kóstolunk. Na, itt is vagyok a kóstolással. Nézzük is meg, hogy milyen. Olyan nagyot nyeltem. Már 2 napjáról álmodok. Sótlan. Hú, de jó lenne benne egy kis szalonna amúgy. Nem ártana, mert attól tartok, hogy ez így önmagában nem egy laktató étel. De egyébként finom lett, de például tesóm ilyen szaftosabbra csinál, ilyen kicsit ilyen levesesebbre. Én most nem együtt főztem őket, hanem külön és külön beleforgattam, de egybe is lehet. A lényeg, hogy finom, egyszerű, olcsó, egy picit ilyen paprikás krumpli íze is van, és akkor nézzük a pepperonit. Hát ez a csíp. Várjuk annyiba. Ja. De el fogom fogyasztani, és szerintem még lehet, hogy ma délután sütök egy kis palacsintát, majd meglátom. Lehet kipróbáljuk az új összenyomít meleg szendvics sütőkét, az is egy opció, illetve a másik dolog, amit mondani akartam, abszolút nem érződik, hogy ez másfajta tészta lenne. Na, elkészültek a szívpalacsinták. Itt káosz a köböm, mindegy is. Azért készítettem, mert Marciéknak tárkonyos csirkeragú leves lesz és glízes tészta, úgyhogy a glízes tésztát nem szeret, és hogyha hazajön ez a leves után, pont jó lesz. Estére meleg szendvicset készítek, egy kis csabai kolbásszal, cheddar sajttal, pirított hagymával, sima sajttal az új tefálos sütőmben. Én ezt édes chili szósszal fogyasztottam, illetve kígyóbújval és paradicsommal. Sziasztok! Fél 6-kor keltem, úgyhogy már nagyon éhes vagyok. Elvittem a gyerekeket, 7 óra 20 van, májkrémes, Roberto kenyér, egy kis hagymával, paradicsommal, sajttal, tetővel, és megy az új összenyomiba. Sziasztok! A mai ebéd ugyanaz, mint a tegnapi krumplis tészta, és készült elé egy kis zöldbab leves. Kihagytam belőle a kaprot, úgyhogy most pótolom utólag. 2 napra lesz a leves, ma elfogy a krumplis tészta, úgyhogy ez jutott mára. Jövök majd vissza a vacsival, de előbb mutatom az ebédfotókat. Is készült, hát sajnos kaport elfelejtettem belefőzni, úgyhogy most egy kis szárított kaprot kapott a tetejére. Jó kis sűrű, zöldbab, mirelit, legalább ez is eltűnik a fagyasztóból, de még van belőle, úgyhogy jó étvágyat nekem. Na, ez pedig a második, amúgy a levesből szedtem még, mert isteni volt, tegnapi krumplis tészta, megmelegítve egy kis chili paprikával. Marcinak készítettem 2 tortilla alapból pizzát, szalámival, sajttal és paradicsomos alappal, mi pedig szalonnát fogunk enni, amit a Coopban vásároltam, ehhez vágtam fel zöldségeket és sajtot. Sziasztok, jó reggelt! A mai reggelim elég furcsa.
Szóval tea, és majd belerakom a narancsot, vagy megeszem külön mellé, de megmaradt reggeli készítés közben, és gondoltam, így sokkal színesebb a tányér. Szóval nem, amúgy nem szoktam gyümölcsöt enni így felvágott mellé, csak most ide raktam. Aztán gyulai kolbász, ami csípős. 2 madárlátta pogácsa, az egyiket tegnap előtt hozta haza Vivike az iskolából, nem ette meg. A másikat meg tegnap hozta haza. Úgyhogy ezeket most megeszem, egy kis lilahagyma uborka és naturjoghurt. Ez a mai reggeli, majd jövök vissza az ebéddel. Szerintem beteg leszek vagy vagyok, nincs hangom, és teli az orrom, úgyhogy jó étvágyat nekem. Sziasztok! Visszatértem, eljött az ebédidő, nagyon teli van az orrom, és a torkom is fáj, mondjuk az már kevésbé. Kicsit rendbe vágtam magam délelőtt, mert videózni fogok, de előtte ebédelek, mert dél van, mutatom a mai ebédet. Hát semmi különös nem lesz a mai ebéd. Tegnapról maradt ugye zöld bableves, ezt fogom megenni, picit besűrösödött, se baj. A fagyasztóból volt egy rakott káposzta, csak meg kellett mikrózni, majd még megy rá tejföl. Úgyhogy ez jutott mára, főzés megúszva, mencsvár felhasználva, ismét fagyasztóürítés. Visszatértem, a leves isteni volt, viszont ott maradt a rakott káposzta fele, úgy döntöttem, hogy az nekem sok lesz egyszerre. Úgyhogy ennyit szedek, és sózom, megment rá tejföl. Vacsorára vajas zsúrkenyeret ettem szalámival, zöldségekkel, savanyúsággal, lilahagymával, sajttal és édes csiliszósszal. Hát sziasztok, jó reggelt! Nem nézek ki a legjobban, beteg lettem. Már tegnap elkezdődött, de ma érzem azt igazán, hogy na jó, most. Tényleg nagyon régen voltam már beteg. Hál' Istennek nem tudom, hogy van-e lázam, de az biztos, hogy nagyon-nagyon fáj a torkom, meg teli van az orrom. És ma egyébként mentem volna bevásárolni a Lidlbe, de biztos nem indulok el így, nem mutatom a reggelimet. Szóval a reggelim, az elfelejtettem, hogy ott van a meleg szendvicsütőben a bagett, és egy kicsit összement. Amúgy ez egy ilyen negyed bagett kb, de pirítós lett belőle, mindegy. Hagymás, mustáros mustár, aztán csípős, csabai, kolbász vagy gyulai, nem tudom. Édes csiliszósz, egy kis tea. Körmöm az katasztrófa, és lehet még megeszek egy joghurtot, meglátom, mert amúgy kívánom, de na, mindegy. Úgyhogy ez a mai reggelim. Na, hát szerintem ez lesz az utolsó bejelentkezésem most egy darabig, mert már lázas vagyok. Mutatom, hogy mi lesz a mai ebéd. Legelőször is csináltam egy kis csigaleves, ilyen jó kis sárga csiga lesz bennem. Aztán, hát tegnapról ugye itt van még a rakott karfiol, lehet azt teszem, van egy nagyon kicsi lecsó a fagyasztóból, szóval majd valamelyiket. Úgyhogy én most elbúcsúzom, nem fotózok, nem videózok most, meg akarok gyógyulni, úgyhogy egy pár nap szünetre megy a miket ettem rész, tényleg már csak akkor jelentkezek be, ha meggyógyultam, mert valószínűleg a következő napokban ilyen hülye kajákat fogok enni, ilyen unalmasakat, ami éppen lefér a torkomon, viszont holnap vendégség, szóval ha esetleg mégiscsak valami csoda történne és meggyógyulnék, akkor onnan bejelentkezem, ha nem, az azt jelenti, hogy nem jutottam el. Na, majd jövök egy pár nap múlva, remélem már vállalhatóbb kinézettel. Itt már lázasan, de jó étvággyal megettem a tegnapi rakott káposzta második felét, és a fagyasztóból még azt a kis lecsót. A vendégség elmaradt, helyette küldtek nekünk kaját, ami húsleves és töltött káposzta volt, vacsorára én egy ilyen zöldséges tonhalat fogok enni, paradicsomos lében, hagymával és borsóval, ehhez készült pirítós, zöldségekkel. Egyébként ezt az Aldiban vettük, de többet nem veszek, mert annyira nem jött be az íze. Sziasztok! Üdv újra itt! Ez hétfő, és a mai reggelim gyógyult állapotomban egy kis fornetti, ez esetben virslis, mustáros, gyerekeknek nem jön be. Nekik kakócsigát sütöttem, ez üres, csak teli van a kuka, úgyhogy majd ki kell dobni. Úgyhogy ez a mai reggelim, teával jövök majd vissza az ebéddel. Hát, sziasztok mindenkinek! Itt a hétfői napon, kicsit ijesztő vagyok, tudom, az egyik őtök javasolta, hogy csináljam meg ezt a köntös, öves, saját magának megszáradós hajat, mert hogy ma hétfő van, és hajmosással indult a reggel, mert hogy hát túl vagyunk 2 vagy 3 nap kihagyáson itt a miket ettemben. Tudjátok, ide azért általában mindent fel szoktam venni, de most
mondtam nektek, pénteken azt hiszem akkor találkoztunk utoljára, vagy csütörtökön, én már nem is tudom, csütörtökön már beteg voltam, pénteken még utolsó erőmmel igen bejelentkeztem, aztán lázas voltam, és mondtam, majd akkor térek vissza, ha jobban vagyok. Hát ez a hétfői nap, és nyilván nem videóztam, mert nem voltam olyan állapotban, ettem, amiket találtam, de szerencsére képzeljétek el, az étvágyammal nem volt semmilyen gond, sőt, mondhatnám azt, hogy dupla annyit ettem, bár ugye nem fogjátok látni, de hotdogot, rengeteg gyümölcsöt, ami azért furcsa, mert én nem szoktam, de most valamiért annyira kívánta a szervezetem, hogy napi ilyen 2 alma, 2 narancsot simán lenyomtam. Párom hozott nekem többek között 100%-os narancslevet, ritkán iszok ilyet, de volt, hogy egy egész dobozzal megittam egy nap alatt. Szóval eszméletlenül felraktároztam vitaminból magamat. Amilyen gyorsan jött ez a betegség, olyan gyorsan ment. Nagyon nagy szerencsém volt, ugyanis hétvégén mentünk volna vendégségbe, és ugye péntek este kiderült, hogy hát mégse tudunk menni a betegség miatt, viszont így küldtek nekünk kaját, a húslevest és töltött káposztát, és ez pont kitartott 2 napig, tehát még a főzéssel se kellett így lázasan bajlódni, úgyhogy nagyon nagy segítség volt ez nekünk. Tegnap délután már azt éreztem, hogy totálisan rendben vagyok. Na, szóval azért is jelentkeztem be, mert hétfő van, ez a hét, ez már sajnos így fog eltelni, hogy semmi extra nem lesz, mert még mindig fagyasztó ürítés van, ami azt jelenti, hogy a fagyasztóból eszem azt, amit találok. Ennek egyetlen egy oka van, hogy szeretném majd lassan kitakarítani a fagyasztót, és új dolgokat venni bele, és amik már meg voltak bontva, azokat elhasználni, mert nagyon-nagyon felhalmozódtak a mencsvárok, a fagyasztott dolgok, át akarom látni az egészet, hatalmas káosz van benne, úgyhogy amit találok még készített, azt fogok ma fogyasztani, úgyhogy sok volt a duma, rendbe vágom magamat, és ha van kedvetek, akkor hát úgy nézek ki, mint egy osztrák tehenészlány, egy ilyen alpesi tájon, akkor tartsatok velem ezen a héten is. Na, itt is vagyok. Kivettem valamit a fagyasztóból, ilyen mencsvárat, de igazából nem tudom, hogy mi lehet, szóval nézzük is meg. Nem szoktam ráírni, csak így megnézem, hogy mi a franc lehet ez. Egyelőre ezt még nem tudom, de szerintem gulyásleves. Gulyásleves lesz, mert hogy kiderült, hogy amit olvasztok, az gulyásleves. És képzeljétek el, volt még a fagyasztóban egy doboz káposzta, amit én felvagdostam, és most mondom, akkor megcsinálom, sőt ez le is volt már pirítva olajjal, meg cukorral, meg sóval, meg borssal, és hát ki kellett dobnom. Egy része fekete volt, másik része nem, úgyhogy kidobtam. Úgyhogy új opció, a második az nem mencsvár lesz, hanem főzök egy kis csőtésztát, és akkor vagy sajtos tejfölös tészta lesz belőle, vagy valami. A legszívesebben paradicsomos tennék, de elfogyott a mutti, úgyhogy marad ez. Hajam az be lett göndörítve, elég jól begöndörítette ez a, mi ez? Köntös öv, viszont én muszáj voltam kifésülni, mert gyerekek annyira göndör volt, hogy mondom, én ezt nem bírom elviselni magamon, mint egy bodri kutya, úgyhogy mindjárt mutatom sorban akkor a mai ebédeket. Na, el is készült a gulyásleves, amit kitálolok, mencsvár, ó, de jól jön ilyenkor, halljátok, mikor nincs kedve főzni az embernek, tud mihez nyúlni. Került bele egy kis bors, répa az nincs benne, csak krumpli. Jó van ez? Na, menet közben változott a dolog, hát tudjátok, hogy van ez. Szóval egy kis csőtészta, és pirított gríz, úgyhogy grízes tészta lesz lekvára, mert a gulyásleves után nem kívánom a tejfölös tésztát. El is készült, ez az isteni finom sárga barasz lekvár, 60% gyümölcsel, azt hiszem Lidl-ös, majd jövök vissza az esti vacsival. Vacsira karajt fogok bepanírozni, rántott karaj lesz, és közben a Netflixen néztem a Nulláról kezdve című sorozatot. Miután elkészült a rántott hús, krumplipürével fogyasztottuk és noszlopi savanyúsággal. Na, jó reggelt, sziasztok, csütörtök van, Vivika is itthon van, barackos fornetit reggelizik, én pedig egy ilyen páne, ezt az olasz kenyeret eszem, mindegy, ilyen olivás, és még lőtt az 50 forintos, már ki van készítve vásárlásra, a kólás üveg, és akkor egy kis majonéz került bele, meg sörsonka, meg paradicsom, meg sajt, utolsókat rúgja minden, láthatjátok, úgyhogy megyünk ma bevásárolni. Sziasztok, itt a Miket ettemben, mögöttem egy Lidl bevásárlás, mondtam nektek, hogy ma elmegyünk bevásárolni. 11 óra van és Vivike éhes,
úgyhogy ő már ebédel is. Penne bolognese, most vettük, egyébként van tegnapról rántott hús, van grízes tészta, de nem kívánja, úgyhogy neki ez a mai ebéde. Én meg most videózni fogok, és utána fogok ebédelni, szerintem a tegnapi rántott húst. Sziasztok, itt a Miket ettemben. Ma van az a nap, amikor volt a nagy bevásárlás, és én most forgatok, mert ilyenkor este készül frissen, ugye? Ide a tefálos videóban egy rész, tehát ilyen grillkolbász lesz, amit ma vettem, és még tart a fagyasztóürítés, és képzeljétek el, találtam a fagyasztóban 8 ilyen kis mini pizzát, azt hiszem a Lidlbe lehet kapni. Anyósom küldte még a papírral együtt is, hogy mikor jár le, és ez ott volt, úgyhogy arra gondoltam, hogy ezt meg kisütöm az airfryerbe, miért is ne? Most nem tudom, rám jött az a fagyasztóürítéses dolog, és most a héten először, nem szoktam, mert agyba tárolom el, de írtam egy heti menüt, remélem látjátok, mutatom. Húha, nem leszünk jóba a lámpával, de a lényeg az, hogy igazából már a mai napot nem írtam bele, de így nagyjából leírtam, hogy miket akarok készíteni a hétre, úgyhogy screenshotoljátok le, ha esetleg találtok benne ötletet. Nyilván a reggelinél a gyerekek reggeliét is valahol leírtam, itt közös mindenki ugyanazt teszik, itt már nem írtam a gyerekekét, szombat, vasárnap meg általában mindig azt teszünk, amit gondolunk, és akkor itt az én ebédemet írtam, mert ugye ők bent tesznek a suliba. A szombat, vasárnap az meg ilyen osztott kérdéses, ne kapcsolom én ezt közben, mert nem tudom, hogy akkor egyiket melyik nap csinálom meg, és ez pedig a további vacsora ötletek a hétre, csak ezért jelentkeztem be. Találkozunk majd az esti vacsinál, mutatom a képeket. Aznap mindenki mást evett, mi ketten párommal a grillkolbászt, azt a gyerekek meg se kóstolták, ellenben ez a mini pizza az majdnem el is fogyott, mert majdnem az egészet Vivi ette meg vacsira, mi pedig, ami volt maradék, kitálaltam, és abból csipegettünk. Én, ahogy láthatjátok, egy mini pizzát is ettem, grillkolbászt, savanyúságot és mustárt. Reggel, sziasztok! A mai reggeli mencs meg bolonyai a Lidlből, és egy kefir, majd be fogom sózni, jövök vissza az ebéddel, és egy kis kóstolással majd. Itt vagyunk az ebédidőnél, úgyhogy főzni kéne valamit. Van még grillkolbász, és van még bolonyai penne a Lidlből. És egyébként ugye tegnap megcsináltam ezt a heti menütervet, és rájöttem, hogy nekem ez így nem működik, mert én hiába csinálom meg előre, nem azt kívánom aznap. Szóval felborult a mai kínai pirított tésztás, zöldséges csirke helyett én ma arancsinit fogok enni, bár lehet, hogy ezt is írtam be, de hogy a következő 2 napra is, amiket gondoltam, más lesz. Kapros jutórós nokedli lesz, szóval felborul. Úgyhogy igen, ezért nem működik nálam ez a heti menüterv, mert hiába beírom, hogy most én csak mondok valamit, lecsót akarok enni, de másnap én nem kívánom a lecsót, akkor borult az egész. De ami biztos, hogy a mai ebéd lesz egy instant borsóleves, és a második fogás pedig ez a rizsgolyó, ez az arancini, amit a Lidl-ös vásárlós videóban mutattam nektek. Panírozott rizsgolyó paradicsommal, marhahússal és sajtokkal. I'm so excited! A fagyasztott terméket hűtőszekrényben 2 óra alatt fel kell engedni. Olajsütőben nem, oké, serpenyőn nem. Én ezt igazából airfryerben fogom készíteni, de mielőtt ebbe belecsapunk, megcsinálom a levest. Így néznek ki a kis golyók. Nem tudom mennyire laktató, ugye enni fogok levest, úgyhogy arra gondoltam, hogy én szerintem 3 fogok megsütni, és csinálok még hozzá egy könnyű salátát. Itt is vagyok a levessel. Hát remélem nem fog belehallatszódni az airfryer, de tudom, hogy bele fog. A levesről azt kell, hogy mondjam, hogy borsóleves volt ráírva, hogy ilyen borsókrémleves, és valóban az, viszont kb. 5 szem borsó van benne, és rengeteg ilyen kruton, pirított kenyérkocka, szóval igazából már 2 az egyben. 165 forint, sokat nem várok tőle. Én 2 deci vizet adtam hozzá, így jó krémes lett, nem vízállagú. Egyébként meg olyan hagymaillata van, úgyhogy szerintem ilyet már kóstoltam, nem tudom, de most megkóstoljuk. Na nézzük is meg. Egyébként mi nem szoktunk borsókrémlevest enni, csak borsóleves. Mondjuk ez a kruton, ami benne van, annyira nem finom, de a leve az igen. Most egy kicsit untam már a tasakos paradicsomlevest. Egy kis sajtot még, vagy egy kis sót, egy kis borsot még rakok bele. Sajtot nem, egy picit felturbózom, olyan, hát olyan 5 pontból amúgy ilyen 4 pontot adnék rá. Na nézzük így.
Ez volt a baja, nem volt túl fűszerezve. A kruton az nem jó benne. Az nem ízlik. De megeszem, kezdésnek jó, jövök vissza az arancinivel. El is készült az arancini, viszont nem airfryerben sült, hanem olajban. Ugyanis képzeljétek el, beraktam az airfryerbe, és 10 perc után semmi nem történt, tehát egy kőkemény valami volt, és ugye a borítóján az állt, hogy előtte 2 órával ki kell olvasztani, mielőtt sütjük. Tehát szerintem olyannak kellene volna lenni, mint egy fasírtnak. Ugye én ezt nem tudtam. Úgyhogy beraktam olvasztóprogramra a mikróba, és utána úgy döntöttem, hogy megyek a biztosra és kisütöm. Már az olvasztás alatt az egyik szétrepett, de akkor ezt most meg fogjuk kóstolni. Ki is tálalom ide, lövök egy screenshotot, és aztán elnézzük, hogy milyen ez a kaja. Mivel ez egy olyan kaja, amiben van hús, rizs, zöldség, ezért külön nem gondolom, hogy kell hozzá köret. Ugye a római utcákon is csak fogják, kisütik és a kezedben adják, mondjuk ott ilyen kis kúp alakzatban van, mindegy is, és készült hozzá egy kis bazsalikomos, olívaolajos, lilahagymás saláta, pici sóval. Hát akkor nézzük is meg, most ugrik a majom a vízbe, a fél fejem az nincs a képernyőben, így meg a kaja nincs, akkor várjál, ezt látjátok, akkor ezt fogom felvágni. Wow! Úristen, gőzölök. Mutatom a belsejét. Hát így néz ki. Egyelőre semmilyen illatot nem érzek. Nagyon-nagyon jól néz ki. Paradicsomos, rizses, marhahúsos, zöldséges. És amíg hűl, itt a villám van egy kis falad, nem nagyon érzek még semmit, addig meg fogom kóstolni a salátát, amit imádok. De jó. Hát akkor kóstoljuk is meg ezt a rizsgolyót. Nem tudom, hogy kéne. Kézzel legyen, vagy villával. Kicsit megfújom. Ott van benne a mozzarella sajt. Egyébként ebben van olyan verzió is, amiben nincs hús. Én olyat nem is láttam a Lidlbe, csak ezt az egyfajtát. Nekem ez sótlan. Sok hús és zöldség nincs benne. Hát most megmondom őszintén, finom, de hogy én azt hittem, hogy ilyen wow érzés lesz. Mert amit szoktunk itt a helyi bisztóból hozni rizsgolyót, az isteni finom, és az is mirelit, csak kisebb, és nincs benne hús, és nagyon paradicsomos sajtos. Viszont itt azt érzem, hogy ez nagyon tömény, tehát ilyen nyögvenyelős. Úgyhogy mi lett volna még, ha airfryerbe sütöm? Nem tudom, hogy vajon, hát nyilván Olaszországban biztos finomabb, a frissen készült, össze se lehet ezzel a mirelit hasonlítani. Én úgy döntöttem, hogy el fogom készíteni az arancsinit, klasszikus verziót, mert most ez a mirelit ez azt mutatja nekem, hogy ez nem egy nagy szám. De akár nincs meg az a hű érzés. Akárhányszor vettem itt a Lidlben ilyen mirelit, rántott sajtgolyó, tökéletes volt, de hogy ez meg olyan, el fogom fogyasztani. Túl nagyok voltak az elvárásaim szerintem. A saláta isteni. Úgyhogy ez jutott mára, jövök vissza. Az esti vacsiba hamburger lesz. Estére hamburgert készítek az új tefálos sütőben, részletesebb videót ott találhattok, de viszont ide hoztam egy extra készítést, hogy mit rakok bele, majd láthatjátok, felturboztam egy kis jutúróval, de kezdjük először is a pirított zsemlére került a majonéz, aztán ment rá lila hagyma, ment rá a cheddar sajtos husi, paradicsom, egy ilyen mangós uborka, jutúró, és még valamit kerestem a hűtőben, ja igen, a szokásos édes chili szószt, ezt még ráraktam, és lehet fogyasztani. Ez volt aznap a vacsorám. Majd elfelejtettem, még mustár is került bele. Jó reggelt, sziasztok! A mai reggelim egy szelet edámi sajt, egy kis koktél, seri paradicsom, uborka, a tegnap előtti bajor grillkolbász, mustár majonéz és egy zsömle darab, egy zsömlének kb. Az 1/3. Ezzel indul a reggel, jövök majd vissza az ebéddel. Na, hali, csütörtök, mindjárt fél 12, a mai ebéd pedig kapros jutúrós nokedli lesz. Tegnap ugyan már megbontottam a jutúrót, mert raktam a hamburgerbe és Isten ilyen feldobta, úgyhogy ma folytatom. 2 napra fog készülni, szerintem 4 tojásból, jó kis kaporral van a fagyasztóban. Na, el is készült, mindjárt rakom rá a jutúrót. Tegnap megbontottam, egy kicsi hiányzik belőle, de rárakom az egészet. Hát egy kisebb káosz alakult, de elkészült a jó kapros jutúrós nokedli 2 napra, úgyhogy szedek is.
Elkészült, nem kóstolunk, van róla itt fent a csatornámon videó, ez 2 tojás, mert nagyjából a fele, úgyhogy jó kis adag, kis lilahagyma. Estére összenyomit készítettünk, ami dupla sajtos, cheddar, illetve edámi sajt is volt benne, meg szalámi, ezt fogyasztottuk. Egy kis salátával, ami naturjoghurt alapú, és rengeteg zöldség volt benne, só és kapor. Sziasztok! Ma egy kicsit extrább reggelit készítettem, nem ilyen gyors bekopós, hanem ilyen leülős. Néha szoktam magamat jutalmazni így, akár étellel, bármivel, hogyha úgy érzem, hogy sikeres hetet zártam, és most az volt. Itt a tojás, van benne lilahagyma, petrezselyem, só, és 3 darab uzsonna sonka, ez egy harmad, zsemle, ezt teszem meg hozzá, egy zsemlevég, egy edámi sajt, uborka, paradicsom, és tea, kis narancs karikával díszítve, csak is a ti kedvetekért, nyilván megeszem majd a narancsot is, úgyhogy ez jutott mára, az ebéd pedig ugye a tegnapi kaprustyútúrósnak eddig, úgyhogy jövök majd vissza. Sziasztok! Itt a miket ettemben felvettem a tefálós grill videónak az elejét és a végét, és akkor most ebédelni fogok. Mencsvár paradicsomleves, és a tegnapi kaprosjutúrós nokedli, és ma ilyen férjmentes nap lesz. Párom ma délutántól hajnalig nem lesz itthon, céges bulira megy, mi visszük fel, és arra gondoltunk, hogy hazafele bemegyünk a Mekibe, mert még ma lehet, meg holnap utoljára kapni VR Pistiék Cheesy Lover sajtbureszos menüjét. Én azt fogok enni, gyerekek a szokásosat, úgyhogy majd ilyen kuckózós, Netflixezős, esti filmezős, nappaliban evős, McDonald's-os vacsora lesz, de majd mutatom nektek szép sorba, előbb az ebéd, aztán a vacsi, és még 2 nap, vagy 1, és lezárul ez a rész, úgyhogy tartsatok velem még ebben az 1-2 napban is. Na, itt is vagyok a mai ebéddel. Tasakos paradicsomleves, amit felturboztam egy kis bazsalikommal, tegnapi jutúrós nokedli, és bontottam egy kis pepperoni paprikát, és még mindig van jutúrós nokedli. Ez a 4 tojás, ez elvileg 2 napra készült, de szerintem kitart még. Sziasztok, meghoztuk a Mekit. Marcinak dupla sajtburger, kicsi sajtburger, nagy krumpli, nagy kóla. Nekem erős pistás szósz, azt pontokból váltottam be, menüben közepes krumpli és VR pistéjéknek. Most a tripla cheesy lovert kóstolom. Itt van, és Vilikének pedig Happy Meal. Hiába volt 3 hús ebbe a tripla cheesy loverbe, meg a krumpli, én esküszöm nem laktam jól vele. Az erős pistás szósz nekem nagyon csípett, úgyhogy holnapra még marad belőle, mert nem ettem meg az összest. És ezután pedig annyira kívántam a tejet, hogy úgy döntöttem, hogy csinálok egy ilyen kis kakaót, egy éve nem ittam, és ezután a pohár után még megittam fél liter tejet önmagában. Reggeli Roberto kenyér körözött, edámi sajt, sonka és paradicsom. Ebéd pedig krumplipüré lesz, egy pici rizs, illetve van még mindig kapros jutúrós nokedli, és hozzáteszem, azóta is megvan, mert nem ettem meg. Sült csirkecomb lesz, és ezelőtt pedig egy nagyon finom karalábé krémleves bogyókával. Sült csirkecomb mellé a kapros jutúrós nokedlit választottam, tudom, hogy nem illik hozzá, viszont még mindig van belőle, amikor ezt én felmondom nektek, szóval próbáltam megmenekíteni. Itt pedig már káposztát töltök be, amit a következő részben láthattok, mert az lesz az ebéd. A vacsora pedig megint Meki volt, nekem egy ilyen barbecue-s hamburger, egy kis maradék madárlátta saláta és sült krumpli. Ezzel zárult ez a rész, remélem tetszett nektek, ha igen, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!